csavargók, tolvajok, meg nem lehet próbálni, szétdobálni, mert így úgy bevittnek sálni. Nem kap többet, egy fényére sem kap többet. Megértetted, anyám? Mondom, hogy erősségi elhárító voltam. Ahol 25 évet dolgoztam. Majd szétdobálok téged sálni, hogy nem marad belőle lószal sem. Hogy rendőrséget hívok. Te rohadt kurva! Ez a nő normális. Ti viszont agyasok vagytok. Aljasztól vagyok! A pénztolvajnál kapcsolunk. A pénzemnél jöttem. Nyugodtan hívja a rendőrséget. Mit csinálj? Az anyám kibentozta a pénzemet. Az anyám évek óta meghalt. Itt van az anyám mellett. Hagyjon minden végében. Az anyám öljötti meg a keresztanyám. Menjen innen a francba. Nem megyek, amíg a pénzemet nem kapom Mi vissza. a pénzéről beszél? Azt sem tudom, hogy ki az anyja. Itt van benne az anyám. Menjen innen a szívó rendőrséget. Nyugodtan hívja. Magát viszi börtönbe, eredményelnek. És az én lakásom takarodjon innen. És az anyja nincs. Takarodjál, te napot. Az Isten basszom meg az összes pénzemet elloptad. Nyugodtan megmondhatják, hogy rendőrség összekötő voltam. Győr-Sopron megye rendőrtanításával keretében. Csak nyugdíjba vagyok már. Legyenek szívesek visszaadni nekik. Akkor rendőre hívok. Egy fillérem sincs.
Akkor mentőért megyek meg orvosért. És ha kaja lesz az anyámnak, vagy a keresztanyámnak, börtönben lépik. Honnan mondható orvos? Unalmatlan. Az egyiptomi nyugdíjamat. Akkor följelentett a ringyó. Az egész havi nyugdíjamat elloptam. Egy magas színvérem nincs. Egy fete nem ettem semmit. Egy színvérünk nincs, annyi. Minek fogod ide az én pénzemet?